a kötet, Szakolczai Attila tollából, gyilkosság különös kegyetlensége, Tóth Ilona és társai per komplex vizsgálata. Nagyon-nagyon szépen köszönjük a Nemzeti Színháznak, hogy lehetővé tette, hogy itt és most erről a könyvről beszélgessünk. Hát úgy gondoljuk, hogy nem is lehet jobb helyszín egy ilyen könyvbemutatónak, mint a Nemzeti Színház. A Nemzeti Színháznak a Tóth Ilonka darab előtti 1-1,5 órája. Én a magam részéről csak pár bevezető gondolatot szeretnék mondani. A Budapest főváros levéltára mondhatjuk nyugodtan őrzi a legnagyobb számban a legfontosabb forrásanyagot, ami 1956-ra vonatkozik. Ez nem csak Budapest vonatkozásában igaz, hanem számos esetben a vidéki Magyarország tekintetében is. És a fő forrásanyag, ebben történész kollégáink egyetértenek, az az igazságszolgáltatás által keletkeztetett, alapjában véve büntetőperes iratanyag. Ha valaki egy kicsit jobban visszaemlékszik rá, 90-es évek végén ez még újságtéma is volt, mert akkor ez az iratanyag, nagyrészt az akkori fővárosi bíróságnak az irattáraival voltak, meglehetősen mostoha körülmények között, és akkor a fővárosi levéltár kezdte megmenteni ezt az iratanyagot, egyébként a bíróság segítségével, úgyhogy mi oda kitelepettünk és éveken át mikrofilmeztük ezeket a peres anyagokat. Ma már ez az iratanyag Budapest főváros levéltár a modern épületében van, megfelelő 21. század közötti körülmények között, és ez egy nagyon-nagyon nagy eredmény, hiszen lehetővé teszi, hogy ezt a forrásanyagot a történészek megfelelő körülmények között és módon tanulmányozhassák. A Budapest főváros levéltára már elég régóta foglalkozik az 56-os forrásoknak a feldolgozásával, valamilyen módon történő közzétételével. Itt egy nagyobb, fontosabb projektet emelnék ki, azt pont 10 évvel ezelőtt készítettük. Csináltunk egy per katasztert a legfontosabb pereknek az alapvető adataival, viszont ha valaki bejött a levéltárba és mondjuk úgy szeretett volna pereket keresni, hogy a tűzoltó utcaiakra milyen perek maradtak fenn, akkor erre a levéltáros nem tudott válaszolni, hiszen a levéltári iratanyag természete az nem ilyen, így nem lehet pereket kikérni, de mi készítettünk egy nagy adatbázist, amit folyamatosan karbantartunk, ami alapján ma már személyre, eseményekre vonatkozóan is lehet pereket megkeresni, ez az interneten is elérhető. Egyébként számos kiadványt is közzétettünk, és nem volt véletlen, hogy a levéltár fölvállalta kollégájának, Szakolczai Attilának, aki az egyik legelismertebb 56-os kutatónk, hogy kiadja könyvét. Ez a könyv hát elég friss, tehát ennél frissebb nem is nagyon lehet nagyobb tőlünk. Ez tudni hétfőn jött ki a nyomdából. Budapest város levéltárának kedden volt egy nagy konferenciája, egy levéltári napja, ahol többek közt pont a Tóth Ilona perről volt egy blokk, és csak ezen az egy blokkon a megtelt a levéltár nagy előadóterme, több mint 120 ember volt ott, és hogyha lett volna kétszer ennyi időnk a vitára, akkor lehet, hogy még ott ülnénk talán, vagy akár, tehát olyan nagyon nagy érdeklődés váltott ki, hogy miért, erről beszélgető társaim majd részleteiben fognak vitatkozni, társalogni. Nagyon-nagyon izgalmas kérdésről van szó, nem csak a tekintetben, hogy Tóth Ilona ügyéről beszélünk, hanem általánosságban, hogy az ilyen célzatos, nyugodtan mondhatjuk, hogy koncepciós per anyagokat milyen módon lehet felhasználni, hogy lehet megszólaltatni, és hogyan kell és lehet interpretálni. Én bevezetőre ennyit gondoltam, és akkor átadnám a szót professzor úrnak. Köszönöm szépen, én is mindenkit üdvözlök. Én azt gondolom, hogy Attilával egyetértve, itt nem a Tóth Ilona perről van szó, hanem a Tóth Ilona ügyről van szó. Az ügy az lényegesen bővebb, és sok minden mást is felölel, és nem csak a peranyagot. Egy másik gondolat, hogy a Tóth Ilona ügy az tulajdonképpen kétszer zajlott le. Egyszer 1957-ben, és a színházban vagyunk, akkor hagyd mondjam önöknek, hogy amikor én ezt elkezdtem annak idején ezt az ügyet kutatni, megmondom az okát, hogy miért, akkor először szembesültem ezzel az anyaggal. És úgy gondoltam, hogy legjobb ehhez az ügyhöz úgy közeledni, mint egy drámához,
amit nem Shakespeare írt, hanem az Ávó. Shakespeare tudott írni, az Ávó nem tudott írni, erről Attila majd egy pár mondatot mond, hogy hol vannak itt a bukták, de egyet mindenképpen tudni kell, hogy 57-ben, amikor ez a per lefolyt, akkor ez egyszeri előadás volt, tehát beültek azok, akiket beültethettek, és még néhányan voltak ott, egyszer végighallgattak valamit, az alapján kellett dönteni a Tóth-Tróna ügyben, és utána a peranyag eltűnt. Tehát ez a Kádár rendszerben kutathatatlan volt ez az anyag, majd pedig elérkezett a második felvonás, tehát újra a Tóth-Tróna ügy, ez pedig 1989-ben indult el, akkor nem tudtuk 89-ben, hogy Tóth-Tróna ügy indul el, amelyik még 2016-ban is tart. Ugyanis 89-ben volt az első semmiségi per, nem szeretnék én erről bővenbe beszélni, hogy mi volt ennek a lényege. Egyet hagy mondjak önöknek ilyen köznapi szóval élve, hogy az 56-osok rehabilitálásáról volt itt szó, és a 89-es ügyből Tóth-Trónáék kimaradtak azzal, hogy ők nem politikaiak voltak, mert a semmiség a politikaiakra vonatkozott, hanem köztörvényesek. Na, ezt keltette föl nekem annak idején a figyelmemet, és miután aztán a 4. semmiségi törvény volt 2000-ben, amikor a Tóth-Tróna ügyet is, a Lex Tóth-Tróna próbálta jobbra zárni, innentől kezdve ezzel megpróbáltam megnézni, hogy milyen iratanyag van. Nagyon szórt volt az iratanyag. Tehát egyrészt megvolt a tárgyalási jegyzőkönyv az egyik levéltárban, ugyanakkor a másik levéltárban voltak a rendőrségi anyagok, és volt egy harmadik anyag, ami egyszerűen ki volt emelve abba az időszakba, amit nagyon nehezen tudtunk, erről majd még külön érdemes beszélni, hogy mi volt ennek a lényege. Tehát az ember ezt, amikor elkezdte kutatni, körülbelül, hát én nekem 15 évenbe került, 8 évenbe került, amíg először próbáltuk rendbe rakni a Tóth-Tróna dolgot, hogy mi is történt itt. Na most a köztörvényesség és a politika között az a differencia, hogy a politikai elítélteket is a Kádárék megpróbálták javarisz köztörvényesíteni, ugyanis ha ők köztörvényesítik, akkor innentől kezdve 956-nak és a forradalomnak a nimbuszát fogják lerombolni, az emlékét fogják lerombolni, mintha 56 csőcseléket termelt volna, és 56 a csőcseléknek a forradalma volt. Ezért volt ez rendkívül izgalmas, hogy mit is követtek el Ilonáik, és mit nem. Na most itt még egy utolsó mondattal, mielőtt Attilának átadnám a szót, a legnagyobb probléma az volt, hogy az ember elolvasta a tárgyalási jegyzőkönyvet, tehát mielőtt hozzányúltunk volna annak a rendőrségi anyaghoz, illetve majd a második tárgyaláshoz, ezt majdnem el lehetett hinni. Tehát volt néhány olyan dolog, ami nagyon kirívott az anyagból, de ugye egy forradalomba, és azért ezt tessék tudomásul venni, egy forradalom az nem kártyaparti. Tehát a forradalomban ellentétes erők állnak egymással szembe, és ha abból indulnak ki, tehát ami a drámának a gyökere, hogy van egy csoport, amelyik illegális röplapot akar kiadni ennek, amennyire belefér az idő, erről érdemes lenne majd beszélni, van egy csoport, amelyik illegális kiadványt akar terjeszteni, ide valaki beférkőzik, és ezt az embert leleplezik, akkor az alapvető kérdés önöknek szól most, hogy ezzel az emberrel mit lehet csinálni. Na most van egy másik dolog, tehát egyrészt az, hogy indokolható-e, hogyha egy kém telepszik a forradalmárok közé, akkor azt el kell tenni láb alól. Ez egy nagyon komoly kérdés volt, amit meg kellett oldani. De a másik dolog az, hogy mire van joga a forradalomnak és mire nincs, de ez egy különböző, egy másik témakör. Egyet hagy mondjak, hogy 4 ember vitatkozik az erdőbe, 4 általam különben tisztelt értelmiségi, majd a per után jó néhány évvel, és azon vitatkoznak, mindegyiknek köze volt a forradalomhoz, és a szabadságharchoz, azon vitatkoznak, hogy a forradalomnak joga van-e
egyáltalán egy ellenséges, befurakodó embert egyáltalán kihallgatni. Na most, hogyha belegondolok, hogy ez egy egzisztenciális drámának kitűnő, de a forradalom után, szabadulás után erről vitatkozni, hogy mit kell tenni egy ellenséges befurakodóval, és akkor itt ebben állásfoglalni, hogy nem kellett volna semmit kezdeni vele, még kihallgatni sem lett volna szabad, akkor felvetődik a kérdés, hogy egy forradalomnak mihez van joga. És a következő kérdés az, hogy amikor a másodfokú ítéletben azt olvasom, hogy a Szovjetunió vörös hadserege a magyar alkotmány része, ettől az embernek teljesen kitágul a szemem, mert amíg ezt én nem olvastam, erre még nem gondoltam. Na most, hogyha a vörös hadsereg az alkotmánynak a része, akkor innentől kezdve minden visszamenőleg kezd igazolódni. Ugye, hogyha a forradalom önvédelemből megöl valakit, már pedig hallottak, mind a két oldalról voltak, az gyilkosságnak tekinthető, amennyiben viszont a vörös hadsereg valamelyik tagja, valamelyik forradalmát megöli, az a mi boldog jövőnknek a záloga. Tehát itt nagyon komoly erkölcsi kérdések vannak, és ebben meg kell mondani a mai napig, hát hogyha a kiadványokat nézem, nincsen béke és nincsen rend. Na most ebbe a rendszerbe kell elhelyezni Tóth Ilonát és társait, és meg kellett oldani, hogy abban a drámában mi az igazság, mi lehet az igazság és mi nem. Most nem tudom, hogy Attilával mennyire értünk egyet, de gondolom, hogy javarészt igen, hogy arra a kérdésre, hogy a tárgyalt időszakban pontosan a Domokos utcai kórházon mi történt, arra nem tudjuk megadni a választ, viszont egyet tudunk, és az Attila itt, miután mi már megírtuk 2006-ban a könyvet, és ő ezt továbbfejlesztette, tehát innentől kezdve van neki néhány olyan megállapítása, amire mi nem tudtunk annak idején eljutni. Ugye azt tudjuk, hogy mi nem történhetett, tehát erre nagyon felhívnám a figyelmet. Én magam részéről azt mondom, hogy én nem tudom pontosan, hogy mi történt a Domokos utcában, de egyet tudok, és miért annak idején Tóth Ilonára koncentráltunk, az Attila ezen tovább lépett, a Gyöngyösit is beemelte, Göncit is beemelte, és másokat is a történetbe. Tehát azt tudjuk, hogy mi nem történhetett meg, de az, hogy pontosan mi történt, azt nem tudjuk. Na most, hogyha egymásra építjük a két könyvet, ebbe a könyvben elég sok hivatkozás történik a két Csalogánykönyvre, akkor azt lehet mondani, hogy ugyan egy kedves kollégánk ezt úgy interpretált, ebben nem akarom néven nevezni, hogy megpuhítottuk a talajt Szakolczai Attila előtt, innentől kezdve egy következő perben majd együtt leszünk vádlottak. Mi megpuhítottuk a talajt, az Attila rátette a koronát, innentől kezdve őt felkötik, nekem csak életfogytilan járt, tehát én mindenképpen jobban jártam, de az, hogy akkor 2006-2007-ben meddig jutottunk, az fixálható, tehát akkor ott és úgy nem. A következő kérdés, hogy ebben a könyvben van jó néhány tényállítás, amelyik ezt a koncepciót túllépi, és azt mondja, hogy nem akkor és ott úgy nem, hanem akkor tudom pontosan, hogy mi történt, és van egy másik fele, ami hát, hogy mondjam, egy következő generációra tartozik, hogy pontosan mi történt, ha még lesznek iratanyagok, vagy új kutatások. Én a magam részéről itt már egy olyan nemzedék vagyok, aki 56-ban élt, Attila sokkal fiatalabb, de mire következő könyvét ebbe a témakörben megírja, addigra ő is megöregszik. Tehát majd az unokák nemzedéke megoldja, mi pedig fönt az égbe tapsolunk. Tehát a kérdés, amivel neked átadom a mikrofont, hogy mit gondolsz, mivel jutottál túl a Tóth Ilona képen, és mi az, ami mindig nem megoldott. Köszönöm szépen, én is köszöntök mindenkit, és köszönöm a Nemzeti Színháznak, hogy lehetőséget adott erre a rendhagyó könyvbemutatóra, erre a beszélgetésre, és különösen köszönöm Szilágyi Andornak, aki nem csak a Tóth Ilonka című darabnak az írója, hanem ennek az estének is az egyik mentora volt, hogy itt ez létrejött és találkozhattunk. A két könyv között nem csak tartalmi, hanem képi kapcsolat is van. Ez ugyan nem egy csalogány a könyvnek a hátoldalán, de minden esetre egy madár, amelyik repül, még hozzá elszáll a Gyorskocsi utcai börtönépületétől. Ez teljesen véletlen, a fotós egyik képén, amikor kimentünk megcsinálni a borítót,
belerepült egy madár, és ezt választottuk. Tehát a Csalogány könyvre így is rímelni próbál, pusztán külalakkal a könyv. Még egy szót a könyvről, nehogy valaki megijedjen, vagy félreértse. Kenyeres István, amikor bemutatta, felolvasta a címet, Gyilkosság különös kegyetlenséggel. Ha lehet azt mondani, ez egy ilyen szarkasztikus vicc, vagy az egész akkor történtnek a kifordítás akar lenni. Tóth Ilonát és társait ugyanis különös kegyetlenséggel elkövetett gyilkosság vádjával ítélték halálra, és végezték ki őket. Én pedig azt mondom a könyvben, hogy ami velük történt, az egy különös kegyetlenséggel elkövetett gyilkosság. Előre megfontoltan, több lépésben, tehát folyamatosan víve a cselekményt juttatott el 3 fiatalt a Bitóhoz, ami a gyilkosságok közül a legkegyetlenebb, hiszen az embert az utcán megtámadják, meg akarják ölni. Az utolsó pillanatig bizakodhat, itt a Kozma utcában ilyenfajta reményre nem volt lehetőség. A másik, ami talán még a válasz előtt fölvetnék, hogy mi az, amitől Tóth Ilona ügye ennyire akut, ennyire érdeklődésre tart számot, ennyire megosztó helyenként a társadalomban. Mi az, ami miatt többen tudnak róla valamit, vagy valamennyit, mint a forradalom nem egy nálánál sokkal fontosabb vagy jelentősebb szereplőjéről. Ahogy a könyvben is írom, talán csak Nagy Imréről és Bibó Istvánról született több írás, mint Tóth Ilonáról. Ahogy a fővárosi levéltárnak a bemutatóján megtelt a terem, ahogy itt is megtelt a terem. Tóth Ilona valamitől nagyon érdekes mindmáig. Én azt hiszem, hogy érdekes maga az eredeti történet. Egy szigorló orvostan hallgató, aki az emberi élet megtartására, védelmére tette föl az életét. Ezt a fiatal lányt éppen az ellentétével vádolják, gyilkosság elkövetésével vádolják. Tehát maga a dolog, a maga abszurditása miatt is olyan különös, ami vonzza a figyelmet, vonzza az érdeklődést. Aki látott Tóth Ilonáról képet, akkor ez a kép nem egy gyilkosnak az arca, tehát valami nyugalom van benne, valami tisztaság van benne, derű van benne, még kevésbé hihető, hogy gyilkosságot követett el. De a per, és hogy Emki Sándor is mondta ezt, szerintem is véletlenül, nem szándékosan, hihetetlenül jól volt fölépítve, hihetetlenül jól épült föl a különböző vallomásokból, hiszen a 3 fővádlott mindvégig fenntartotta a beismerő vallomását, nyílt tárgyaláson tartották fönn a vallomásukat, tehát nem lehetett azzal vádolni a bíróságot, hogy valamilyen kényszerítő eszközt alkalmaztak volna velük szemben, hiszen ennek a közönség tanúja lett volna, elterjedt volna, elhíresült volna. Tehát úgy tűnik, hogy egyik oldalról nagyon-nagyon erősen bizonyított a dolog. Van 2 nagyon fontos tanú, akik mindketten 56-nak fontos, elismert és általánosan nagyra becsült szereplői, Óbersovszky Gyula és Gáli József írók, akik szintén tanúsították a gyilkosságot, tehát a korabeli szinthez képest, az 57-es szinthez képest nagyon-nagyon bizonyított a cselekmény. Ráadásul 56-os ügyekben egészen ritka módon még tárgyi bizonyítékai is voltak az ítéletnek. Talán a későbbiekben beszéljünk ezekről, mindegyikről belebizonyítani hamis, minden esetre voltak ezek a tárgyi bizonyítékok. Ezeket országvilág láthatta a filmhíradón keresztül, tehát többé-kevésbé ismertek. És valahogy éppen ez a nagyon-nagyon erős és sokoldalú és sokrétű bizonyítás ellenére mégiscsak valahol hátul a tudat mélyén sokakban élt a gyanúper, hogy hát ha mégsem úgy történt, ahogy ezt a hatóság sugalmazni akarja. Emki Sándor azt tette föl a kérdésként, hogy mi az, amiben újabb eredményt tudtam hozni az ő könyvükhöz képest.
Hadd kezdjem egy kicsit régebről, nem csak az ő könyvükre tudtam építeni. Elsőként Gyenes Pál szociológus foglalkozott alaposan a kérdéssel. Sajnos az ő munkája kéziratban maradt, még ahhoz sem járult hozzá, hogy idézzenek ebből a kéziratból, de nem tartottam magam a intelmeihez, különösen azután, hogy több folyóiratban közzétette az álláspontját, nagyjából megismételte azt, amit a kéziratban leírt. Gyenes Pál 1992-ben jutott arra a megállapításra, hogy Tóth Ilona, valamint a két társa, Gönczy Ferenc és Gyöngyösi Miklós ártatlanok a terhükre rótt bűncselekményben. A következő nem történész, hanem jogász, jogtörténész, aki írt az ügyről, Jobbágyi Gábor volt, ő is ugyanerre az eredményre jutott, elsősorban Tóth Ilonával kapcsolatban, tehát Tóth Ilonáról állította azt, hogy ő a gyilkosságot nem követte el, és 4 feltételezése van, hogy esetleg nem is volt gyilkosság, ha volt gyilkosság, akkor ez véletlen volt, illetve nem Tóth Ilona követte el, de már ő fölvetette annak a lehetőségét, hogy valójában nem a tettesek ölték meg az áldozatot, hanem a politikai rendőrség prezentált egy hullát, ami alapján a vádlottakat el tudja ítélni. A harmadik szerző, aki megszólalt az ügyben, Őrsi László volt, ő szerinte ugyan a gyilkosságot a vádlottak elkövették, ugyanakkor a munkájában van számos használható részeredmény, illetve amiket ő bizonyítéknak talál, azok nagyon fontos kérdések, amiket valahogy meg kell próbálni megoldani, és bebizonyítani róla, hogy amiket ő bizonyítéknak lát, azok valójában miért nem tudják bizonyítani azt, hogy a gyilkosságot elkövették. És végül 2007-ben jelent meg Sándoréknak a Csalogány könyve, amelyik nagyon-nagyon egyértelműen bizonyította, hogy ott akkor is úgy ezt a cselekményt nem lehetett elkövetni, nem követhették el, tehát maga a bűncselekmény bizonyítatlan, márpedig a jog szerint bizonyítékok hiányában, tehát mindenki ártatlannak vélelmezendő addig, amíg a terhére rótt bűncselekményt nem sikerül bizonyítani. Tóth Ilonáikat tehát bizonyítékok hiányában föl kell menteni az ellenük emelt vád alól. Ehhez én, még egyszer mondom, elődeimnek a munkájára építve azt tenném hozzá, hogy noha 100%-ig bizonyossággal azt hiszem, hogy ebben az ügyben soha nem lehet állást foglalni, de én megmerem kockáztatni, hogy 99% bizonyossággal igen, hogy a Domonkos utcai kisegítő kórházban gyilkosság nem történt, Kollár Istvánt sem a vádlottak, sem senki más a vádlottak helyett meg nem ölte. Ezt az egész történetet az ÁVÓ találta ki, konstruálta, részben kényszerített vallomásokkal, részben kényszeredett vallomásokkal, és ebből fűzte, építette a vizsgálat során azt a történetet, ami kikerekedett. Sándor azt mondja, hogy első olvasásra hihető is. Valóban a történet magja hihető, és akkor nagyon-nagyon röviden a történetet, mert nem biztos, hogy mindenki pontosan ismeri. A bírósági iratok szerint Tóth Ilona valamikor november 4-én, vagy inkább utána a Domonkos utcában, a Császár András utca, ahol a Radnóti Gimnázium van, ott létesült egy kisegítő kórház, mivel a Péterfi nem volt képes ellátni a harcok sebesültjeit, a könnyebb sérülteket és a más jellegű betegeket így a Péterfi tehermentesítésére a Domonkos utcai kisegítő kórházba vitték át. Ennek a kórháznak lett a vezetője Tóth Ilona. Döntően tehát és elsősorban sebesültek ápolása, betegek gyógyítása volt az általa vállalt feladat. Mivel azonban a sérültek között, a sebesültek között többen voltak, akik részt vettek a fegyveres felkelésben, ők
lábadozva már kijártak a kórházból, behoztak röplapokat, ami ezekből a röplapokból tetszett a bent lévőknek, Tóth Ilonának, Göncinek, azt ott írógépen lefénymásolták, lesokszorosították 3-4 példányban indigóval, és terjesztették tovább. Amikor kiderült, hogy a kórház rendelkezik egy sokszorosítógéppel, innentől kezdve, ha úgy tetszik, ávós nyelven, nagy üzemben sokszorosították a röplapokat, és már nem 3 példányban sokszorosították, hanem 80 vagy 100 példányban. Ugyanazokat a röplapokat, a gyűjtsdavasat és a fémet és a többit, a 56-os miatyánkot, amik hatalmas példányszámban cirkuláltak szerte Budapesten, sőt vidékre is eljutottak. Tevékenységük november 16-án, amikor a Péterfiben egy nagy razzia őrizetbe vett mintegy 80 embert, közöttük Angyal István, ezt követően került magasabb szintre, Tóth Ilonáék, pontosabban Gönczy Ferenc átment a Péterfibe Angyalhoz röplapért, ott megtudta, hogy Angyal Istvánt őrizetbe vették, jött körülnézett, keresgélt, nekik szerző kellett volna, akinek a röplapjait továbbra is kiadják. A kórházban találkozott Angyal István 2 barátjával, Gáli Józseffel és Óbersovszky Gyulával, akik pedig nyomdát kerestek, idézőjelesen nyomdát, tehát olyan helyet, ahol valahány példányszámmal sokszorosítani tudják az anyagokat. A 2 fél találkozott, és másnap megszületett az Élünk első száma. Tehát ez az, ami a történetből hitelesen föltárható, de ahogy november 4 után máshol is nagyon hamar, mind a 2 társaság közelében vagy közvetlen környezetében volt egy ügynök, egy beépített rendőrségi ember, aki megpróbálta valóban történteknél szenzációsabb hírrel szolgálni. Természetesen mind a 2 pettyes volt, mind a 2-nek volt olyan forradalmi, akkor úgy mondták, hogy ellenforradalmi cselekmény, amit meg kellett próbálnia jóvá tenni. Éppen ezért hatalmasra tupírozva adták tovább azt, aminek fültanúi vagy szemtanúi voltak, és ebből kerekedett szép lassan a gyilkosság ügy, de úgy látom, Sándor valamit szeretne hozzátenni. Nézem az órát, és 2 dologról mindenképpen érdemes lenne beszélni. Az egyik kérdés, Attila, hogy ugye Tóth Ilona és 2 társa bevall egy történetet. Tehát pontosan elmondják, hogy hogyan követték el a gyilkosságot. Ha azt lehet mondani, ők a tettesek. Most egy egyszerű dologra hívnám föl az önök figyelmét. A szemem arra való, hogy lássak, a fülem meg arra, hogy halljak. A 2-t nem érdemes összekeverni. Volt ebben a perben még olyan, akármilyen tanú, aki valamit látott, vagy pedig minden más a 3 emberen kívül hallomásos vallomás. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy ki mit látott és ki mit hallott ebbe a dologba. Ehhez hozzátartozik egy ügy, hogy a Tóth Ilona és a 2 társa elmondja, hogy ölték meg ezt a kollárt. Most tegyünk félre mindent az időre való tekintettel, kiásnak egy hullát, ezt a hullát kollárral azonosítják. A hulla állaga, hogy ilyen brutálisan fogalmazzam meg, a hulla állaga megfelele a vallomásban leírt gyilkosságnak. Ugyanis, hogyha a 2 között alapvető differencia van, tehát hogyha a gyilkosság leírása és a hulla állaga nem felel meg egymásnak, akkor az egyik kizárja a másikat. A másik pedig egyszer nagyon sajnálom, de bele kell menni egy legendába, ami ugye itt duplán, sőt triplán koncepciós perről van szó. Van egy gyilkossági ügy, van egy röplapügy, és van egy vélt elkövetett gyilkosság, amit egyben masszíroznak, amikor a Tóth Ilona pert végül is pertraktálják. De az alapvető dolog, ami egy állítás, hogy a Tóth Ilona vélt ügyem miatt a 2 írót, Gálit és Óbersovszkyt majdnem fölakasztották. Na most nálam itt csöngettek először, hogy na álljon meg a menet. Első fokon Tóth Ilonát, Göncit és Gyöngyösit halálra ítélték,
és ezzel nem minősítek, csak jelzem, hogy mi a probléma. Gáli Józsefet 1 évre, Obersovszky Gyulát 3 évre ítélték. Amennyiben ez a per úgy kezdődik, hogy az írók ügyét összekapcsolják a Tóth Ilona üggyel, akkor nem értem a halál és az 1 év. Viszont a Kardos Jánosnak, akinek a szerepéről külön érdemes lenne elbeszélni, erre nem lesz módunk, naplóját megnézem, akkor pontosan tudom, hogy itt a politika változott meg 956 novembere és 957 júniusa között, és Gáliék a halálos ítéletet másodfokon nem azért kapták, mert hozzákapcsolták a gyilkossághoz, hanem azért, mert egy politikai indítékkal akarták hozzákapcsolni a Gáliék ügyét a gyilkossághoz. Ez 2 különböző dolog. De a harmadik ügy pedig, hogy voltak-e itt háttér egyezkedések. Soha senki nem vonta kétségbe, hogy a nyugati baloldali író társadalom tiltakozott az ítélet ellen, ugyanakkor, ha megnézzük a magyar forrásokat, pontosan tudjuk, hogy Major Tamás volt az, aki fölvetette, hogy kérem szépen, ha első fokon valakit 1 évre utána halálra ítélek, akkor esetleg a katonaság, rendőrség, népség kétségbe vonja a szocialista jogot. És akkor erre Kádár János a következőt válaszolja, hogy az a Gáli vagy ki a fene, ezt nem lehet elfelejteni, miközben pontosan tudta, hogy kiről van szó. Nem ugyanaz, mint az Obersovszky, de vegyük elő a dolgokat, és ezek után jön a törvényességi óvás, ami az Ilona esetében nem sikerült a Kardosnak, viszont a törvényességi óvás következtében, hál' Istennek, ez a 2 ember megmenekült. Tehát nem lehet azt nem látni egy másik összefüggésben, hogy összegyurmászolnak egy pert, ahol a Bétót Matildnak van egy pervezetése, ami a gyilkosságról szól, és egy röplapról az egyik 1 év, a másik a feltételezett, ahol még Tóth Ilonának ő még kegyelmet is kér, és amikor a másodfokra kerül sor, akkor egy egészen más politikai kontextusba, amihez nem lehet elválasztani a Dérjék perét sem, egy egész más ítélet születik, de az, hogy a Gáliékat másodfokon halálra ítélik, annak már az égvilágos semmi köze nincsen, miközben neked abban, amit írsz a könyvbe, a D. Szabónak egy újabb emberről van szó, szerepe nagyon fontos. De ez apropó volt, hogy a 2 dolgot össze tudjuk kötni, és összeáll a végleges koncepció, ami egy Nagy Imre ügy előzményeként is szolgálhat, hogy az értelmiség lázított, a közvetítő az megborította a népet, a misera plebs pedig gyilkos lett, és így áll össze a Tóth Ilona per, és így áll össze engedelmet a Földes Gábor féle Moson-Magyarvári per is. Tehát legyen világos, hogy, és azt hiszem, megint egyformán gondolkodunk, hogy itt nem csak Tóth Ilona ügyről van szó, hanem ítéletek soráról, ami ugyanarra a kaptafára működött, ha lehetett, tehát nem csak egy Tóth Ilona ügy van, hanem lényegesen több. Vagyis, hogy azt hiszem, ebben is egyetértünk, hogy az 56-os perekről inkább föltételezhető, hogy koncepciósak voltak, mint az, hogy valójában a történtek feltárása lett volna a bíróságnak a célja. Sándor azt kérdezte, hogy voltak-e szemtanúk? Nem. Egyetlen szemtanúja sem volt a gyilkosságnak, azt az állítólagos gyilkosságnak, azt kizárólag a gyilkossággal vádoltak elbeszéléseiből rekonstruálta, tette össze az ÁVÓ, majd a rendőrségi anyagokra támaszkodva a bíróság. Azt hiszem, hogy a legfontosabb kérdés az, hogy miért tettek a vádlottak beismerő vallomást egy olyan főben járó bűncselekményről, magukat vádoló beismerő vallomást, amit nem követtek el. A következőkre szeretnék csak így nagyon-nagyon röviden utalni. Amikor a per zajlik, amikor a rendőrségi vizsgálat zajlik, 56. november, december, országos sztrájk van. Összeszedtem a korabeli napilapokat, mindegyiknek van olyan első oldali cikke, hogy sztrájkolnak a bányászok, éheznek a gyerekek, nem fűtik a kórházakat, nincsen energia. Ilyen körülmények között teljesen természetes, hogy a vizsgálati osztály Gyorskocsi utcai celláit sem fűtötték. Tessék tehát arra gondolni,
hogy Tóth Ilona, aki kórosan sovány volt, 170 centi magasságához képest, rendszeresen sportolt, tehát viszonylag sok adatunk van. Egyetlen egyszer mérték 50 kilónak, általános testsúlya 47 kg volt, tehát semmifajta tartaléka nem volt. Így kellett neki téli ruházat nélkül egy fűtetlen cellában heteken át ellennie, ráadásul olyan börtönkoszton, ami közismerten a korabeli normákhoz képest is rettenetesen kevés volt. Én úgy érzem, hogy abban az esetben is, ha nincsen nyoma az iratokban, is feltételezhető, hogy valamilyen bántalmazás történt, de nem a bántalmazás tekintem a legfontosabb vallomásra kényszerítő erőnek, hanem elsődlegesen magukat, a börtönviszonyokat. Nem tudom ki mennyire van tisztában vele, az ÁVÓ vizsgálati fogdájában hihetetlen szigorú rend volt, csak hanyatfekve volt szabad aludni, a két kéznek kívül kellett lenni a takarón, abban az esetben, ha az illető alhatott és nem vitték éjszakai kihallgatásra. Ahogy megszegte ezt a szabályt, fölébresztették, rárugdosták a cellaajtót, bocsánat, ha többször elkövette ezt a vétket, akkor végképp nem hagyták aludni. Összeszedtem középkori nyomozati eredményeket, inkvizíciós boszorkánypereket és más eljárásokat 2 hét alatt bárkinek az ellenállását föl lehet őrölni az alvás megvonásával, az éheztetéssel, vagy az alultáplálással, és az általában elviselhetetlen körülményekkel. Ami még nagyon fontos, sem Tóth Ilonát, sem a társait nem Kollár megölésével vádolták, hanem több gyilkosság elkövetésével. Mindegyikük első kihallgatási jegyzőkönyve tartalmazza a tagadást, hogy más gyilkosság elkövetéséről nem tudok, más gyilkosságban nem vettem részt. A korabeli jogi norma szerint egy bevallott gyilkosságot, különösen abban az esetben, ha a vádlott együttműködött a vádhatósággal, tehát beismerte a cselekményét, és rávallott a társaira, egy gyilkosságot meg lehetett úszni. Még életfogytiglani börtön sem feltétlenül nézett ki. 8-10 év elegendő volt egy gyilkosság elkövetésére. Itt nem arról volt szó, hogy fölmentenek, vagy nem mentenek föl, hanem arról volt szó, hogy kötél vagy élet. Senkit nem különösebben érdekelt 56-ban, hogy mekkora számot írtak az ítéletre, ha azon szám szerepelt, akkor már jó volt. Tóth Ilona és a társai is arra játszottak, azért vallották be a cselekményüket, hogy egy el nem követett, ám de bevallott bűncselekményre olyan ítéletet kapjanak, amivel életben maradnak. Hirtelen felindulásból. Tessék. Hirtelen felindulásból. A másik, hogy egyikük sem gyilkosságot vallott be, ami a legsúlyosabban minősített emberölés, hanem hirtelen felindulásból, beszűkült tudatból ott hirtelen úgy érezte, hogy ölnie kell. Ezt a jogi szaknyelv szándékos emberölésnek nevezte, ami nem rendkívüli eljárásban egyáltalán nem volt maga után halálos ítéletet. Tehát amennyiben szándékos emberölés címén ítélték volna el, és egyetlen egy áldozat van csak, egészen biztos, vagy a korabeli jogi norma szerint akkor semmi nem volt egészen biztos, de nagyon-nagyon valószínű lett volna, hogy mind a hárman életben maradnak. Ez a dráma egyik abszurdja, egyetlen lehetőségem van arra, hogy ne végezzenek ki egy el nem követett bűncselekmény miatt, ha ezt az el nem követett bűncselekményt bevallom, és tartom magam ahhoz az alkuhoz, amit a vizsgálótiszttel kötöttem, neki ugyanis az a célja, hogy az ügyet eredményesen vádemeléssel lezárja, Kollár állítólagos meggyilkolását bizonyítsák, a bíróság ez alapján meghozhassa az ítéletet, és mind a két fél jól járt. Tóth Ilona esetében számos nyoma van, hogy ilyen vád alkú, vagy ilyen jellegű alkú köttetett, és még annyit is hozzátennék, hogy úgy tűnik, hogy az ÁVÓs vizsgálótiszt, ameddig erre lehetősége volt, próbált is érvényt szerezni a megállapodásnak. Ezért lehet az, hogy Béné Tóth Matild kegyelemre ajánlotta a halálos ítélet meghozatala után Tóth Ilonát. És végül még egy
dolog, ami hozzásegített a beismerő vallomások megszületéséhez. Itt egymást nem, vagy csak felszínesen ismerő emberek kerültek egy közös ügybe. Tóth Ilona Gyöngyösi Miklóst, a vádlott társát talán egy nappal azelőtt ismerte meg, hogy az állítólagos cselekményt elkövették. Bement a kórházba, magas volt a vérnyomása, Tóth Ilona fölvette, majd Gyöngyösi abban a pillanatban elment mászkálni szerte a városba, tehát igazából egy 5-6 percet, ha találkoztak. Nem volt meg köztük a megfelelő emberi bizalom, nem tudták, hogy mire számíthatnak a másik részéről, könnyű volt őket kijátszani egymás ellen, és ha megnézik, első alkalommal mindegyikük bevallotta, hogy a gyilkosságot elkövették, de mindegyikük azt vallotta, hogy nem ő volt a gyilkos, hanem a másik fél. Ezt lehetett a későbbiekben tovább építeni, tovább burjánoztatni magát a történetet, hogy Tóth Ilona bicskával ölt, Göncinek olyan cselekménye volt, amely a bicska nélkül okvetlenül halált eredményezett volna. Gyöngyösi pedig amúgy is egy olyan sötét gazember, csirkefogó, hogy igazából nem is kellett bizonyítani a bűncselekményét. Ha megnézzük a peliratot, Gyöngyösire 2 pofont bizonyítottak rá, már pedig Bud Spencer se osztogatott akkora pofonokat, amivel be lehetett volna halni. Őt ezért a 2 pofonért ítélték gyilkosság címén halálra. Akkor most viszont tisztázzuk, a Tóth Ilona vallomásban a következő szerepel, hogy morfium, benzin, levegő, tehát teljesen mindegy, most mind a 3, amit belepumpáltak a holttestbe. Ami meg a professzorai is csodálkoztak, hogy miért a nyaki verőérbe próbált beinjekciózni. Aztán azon volt a vita, hogy jobbról vagy balról bökte bele vagy a benzint. Körülbelül ampulás benzin abban az időszakban nem is volt a kórházban, vagy morfiumot, vagy levegőt. Aztán egy vásári bicskával, ami viszont nem svéd acélból készült, Kálef Frigyes erősítette meg a saját gyakorlata alapján, hogyha egy ilyen recés bicska vérrel szennyeződik, akkor az bármennyire ázik a vízbe, a vérök benne marad ezekbe a dolgokba. Amikor a holttest azonosítását elvégezték, most mindegy, hogy kollár volt, vagy nem volt kollár, mert egy másik történet, de a belügyi laboratóriumban csinálták meg, idegen testet a holttestben nem találtak, szúrásnyomot az éren nem találtak, a bicskán vérrögöt nem találtak. Attila, hogyha van időnk, akkor mondd el, hogy egy véletlen elszólás alapján az igazi kollárnak hiányzott a kisújbögye. Mi tudjuk azt, hogy dohányzott, mert sárga volt a 2 kéznyom, viszont a különleges egy 8 oldalas halott azonosításnál nem szerepel az, hogy hiányzott a kisújperce. A halott azonosításnál a rokonokat bevitték a bonzterembe. Egyetlen olyan vallomás nincs, hogy láttuk a halottat, hanem arról van szó, hogy láttuk a fotóját, ami különben egy külön történet megint, és láttuk a ruháját. Tehát az semmi olyan, a belügyesek még nem tudták, hogy mire kell, Földes volt, aki ezt a vizsgálatot elvégezte. Úgy látszik, nem tudták, hogy mire nyomoznak, bár megvoltak a szempontok. Ha csak ennyit találnak a holttestbe, akkor azt is mutassák ki, írta Kelemen. Tehát egy a lényeg, amit azért érdemes leszögezni, hogy a halottnak az állapota, és az a gyilkossági történet, amit Tóth Ilonáék bevallottak, az nem kvadrál egymással. Tehát semmi. De innentől kezdve, ha egy tisztességes bírói eljárás van, akkor az ügyet be kell fejezni. Mielőtt mondandómat elkezdeném, írtuk is azt hiszem a beharangozóban, korlátozott példányszában megvehető itt most a könyv korlátozottban, mert annyi példányt tudtam elhozni, mennyi a szatyorba belefért, és el tudtam ide cipelni a beszélgetés után, akit érdekel, megveheti. Ígértem az elején, hogy ez egy olyan különleges per volt, ahol tárgyi bizonyítékok is voltak, ám a 3 tárgyi bizonyíték mindegyike hamisnak bizonyul egy alaposabb vizsgálat után. Sándor beszélt a holttestről. A holttestről egészen biztosan meg lehet állapítani, hogy
ez a holttest nem Kollár István holtteste. Minden, amit Kollárról föl lehet deríteni, nagyon-nagyon kevés, de tessék arra gondolni, hogy egy kb. 30 éves fiatalember, aki nem csinált soha semmit, dolgozott valahol, katona volt, nem hagy maga után írott nyomot. Kollárról alig tudunk többet annál, mint hogy megszületett, és akkor a magasépítési vállalatnál dolgozott kocsikísérőként. Amit viszont tudunk, az alapján nem 100, de 99%-os bizonyossággal állíthatjuk, hogy a Domonkos utcai templomkertből nem az ő holttestét ásták ki. A másik, ami erről a hulláról megállapítható, és ez viszont 100%-kal, hogy nem úgy gyilkolták meg, ahogy Tóth Ilonáék a gyilkosságot leírták. Az ügyben az a nagyon nehéz, hogy csupa hazugság áll egymással szemben, egyik hazugságból nem lehet bizonyítani, hogy a másik hazugság, és fordítva. Ebben az esetben viszont megállapítható. Egyetlen egy példát hadd mondjak. A vallomások szerint Kollárt brutálisan összeverték és felismerhetetlenre verték az arcát. Ezzel szemben a Bonc jegyzőkönyv megállapítja, hogy az orr és az elüllévő fogak teljesen épek. Ebben az esetben hogy lehet felismerhetetlenre verni valakit? A homlokcsont nem igazából sérthető, hát ha a fülét nem tépték le, de ha a fültől is még föl lehet valakit ismerni. Tehát nem létezik az az arc, amelyiknek az orra és a fogai épek, az nem lehet felismerhetetlen. Tehát az egyik tárgyi bizonyíték hamis. Én Sándorral szemben még azt is állítom, hogy még a boncterembe sem vitték el a rokonokat, még a ruhát sem mutatták meg nekik. A rokonok közül az egyik 56 előtt tudjuk, hogy a BM, sőt az AVH hivatásos állományú tagja volt, Kollár sógora 56 után is BMS állományban dolgozott, a feleségét pedig úgy eldugták, hogy soha senki nem látta Kollár húgát. Ő a bíróságon vallomást sem tett. Egyikük sem látta a holttestet, én azt mondom, hogy egyikük sem látta a ruhát sem. Az ávós elmondta nekik, hogy mi volt Kolláron, mit találtak a hullán, hogyha ezt elismeri Kollár ruházatának, akkor megkíméli őket a fáradtságtól, hogy ki kelljen menni a Nagyvárad közelébe, a Szeletenei utcába, aláírhatják a jegyzőkönyvet. Nem hiszem, hogy 56. december 21-én, tehát a karácsony előtti napokban egy BMS azt mondta volna az ávós főhadnagynak, hogy én pedig nem hiszem el, hogy maga az áldozat ruháját jól írta le, szeretném látni a holttestet, vagy szeretném látni a ruháját. Aláírták a jegyzőkönyvet, kész. Egyébként a szövegnek a megfogalmazásából is eléggé egyértelmű, eléggé valószínűsíthető, hogy nem látták a holttestet. Ez tehát az egyik tárgyi bizonyíték. Mielőtt visszaadnám a szót. A másik tárgyi bizonyíték volt a vásári bicska, a budli bicska, amivel Kollárt állítólag Tóth Ilona szíven szúrta. Erről a bicskáról annyit tudunk, hogy Tóth Ilona gyilkosság után bedobta a WC-be. Abba a WC-be, amit ezt követően 2 hónapig használt mindenki, aki ott lakott, vagy ott ápolták a kórházban, a bicska mégis ott maradt a WC-ben, és amikor január 28-án talán kimennek a nyomozók, akkor a WC csésze felbontásával elő tudják venni. Megmutatják Tóth Ilonának a tárgyaláson. Nagyon híres történet, fölmutatja, ha jól emlékszem, az ügyész, a bicskát, íme a bicska, amivel Kollár Istvánt szíven szúrták. Tóth Ilona válasza az, hogy úgy emlékszem, annak a bicskának műanyag volt a nyele. Nem mondja azt, hogy nem ez az a bicska, de amit állít, az mégiscsak arra vonatkozik, hogy ő úgy emlékszik, hogy ami bicskát neki valamikor megmutattak a vizsgálat során, az nem így nézett ki. Tehát a tagadó válaszára viszont az ügyész azt mondja, hogy ez az a bicska, amit a Domonkos, és akkor elmondja a történetet, mire Tóth Ilona azt válaszolja, hogy akkor ez az a bicska.
Nem a kést ismeri föl, hanem az ügyész által előadottakat igazolja. Tóth Ilona beismerésben van, oly mindegy neki, hogy ezzel a bicskával ölt, vagy nem azzal a bicskával ölt. Ő neki továbbra is az a lényeg, hogy a szerepét, amit ráosztottak, és amit nagyon sokan leírják, hogy nagyon rosszul játszott, de ki tudná jól játszani próba nélkül egy nagy előadáson a brutális gyilkos szerepét, gondolom senki más, ezért játszotta rosszul azt, amit játszott. Végül volt egy harmadik tárgyi bizonyíték, az úgynevezett fénykép, amit Kollárnál megtaláltak. Ugye, ha úgy vesszük, hogy Kollár egy ávós kém volt, akkor eléggé valószínűtlen, hogy valaki elmegy a felkelők tanyájára, úgyhogy visz magával együtt ávós egyenruhában ábrázoló képet. Erre írom azt a könyvben, hogy olyan, mint amikor a Die Hard harmadik részében, mindig elfelejtem a nevét a nyomozónak, I hate niggers felirattal megy végig a Harlemen, ugye így akarják megöletni. Nagyjából hasonló az eset, én vagyok az ávós, megyek a felkelők közé. Mind a három vádlott mindig elismeri, hogy igen, találtak 2 egyenruhást ábrázoló fényképet a gyanúsítottnál, és ezen úgy fölmérgesedtek, hogy azonnal megölték. Majd ezt a 2 egyenruhást ábrázoló fotót a bíróság behelyettesíti egy 3 személyt ábrázoló fényképpel, amin csak az egyik férfin van egyenruha. A 2 fénykép semmiképpen nem lehet azonos, bizonyíték helyettesítés történt, már pedig egy bizonyíték mással nem helyettesíthető. Nagyon érdekes, a vádlottak, a bíróság, ügyész, mindenki úgy tesz, mintha ezt a fényképet találták volna Kollárnál. Gyanús az ilyen összhang, gyanús az ilyen együttműködés, már pedig egészen biztos, hogy nem ez a kép volt a delikvensnél, ha egyáltalán lett volna áldozat. Egy érdekességet hagy mondjak, és utána még Attilának teszek fel egy kérdést. Szilágyi Andorral bementünk a Börtönmúzeumba 2000 nem tudom hányba, miután Szilágyi Andor előtte felhívta a múzeumot, hogy szeretnénk megnézni a bicskát. És mondták, hogy persze, menjünk be, ott van. Aztán bementünk, és nem volt ott. Tehát ahogy eltűnt a kolláranyag, eltűnt a bicska, minden eltűnik ebbe a perbe. 1957-től folyamatosan jótét kezek helyre raktak dolgokat. És hogy koronázzuk meg ezt a történetet, Attila. Ugye ennek az ügynek 2 fontos ávós vallatója volt. Az egyik volt Farkas Miklós, a Szent Gáli. Van még majdnem 2 perced. Mondd már el, hogy ki volt Szent Gáli, mi lett vele, és ki volt Farkas Miklós, és mi lett vele, hogy legyen már világos, hogy kik osztották itt az észt és az igazságot. Kádár János égisze alatt, akinek sajnos a hazugságairól, akár a Lulita-cikkről most nem tudtunk beszélni, mert az idő rövid volt, de ennek az egész ügynek van egy politikai felhangja, ami erre az egész ügyre rárakódik, és innentől lett izgalmas a Tóth Ilona ügy egy másik dimenzióba. Farkas Miklós volt az osztálynak az osztályvezető helyettese, amelyik a Tóth Ilona ügyet vizsgálta, és sorozatos botrányai, verekedés és egyéb garázda magatartások, illetve krónikus alkoholizmusa miatt kellett elbocsátani a szervezettől még 57-ben. Vidékre helyezték le, ahol folytatta botrányait, a munkásőrségnek lett megyei szinten a parancsnok helyettese. Annyira rosszul vitt a dolgait, hogy még a 70-es években sem engedélyezték visszajövetelét Budapestre. Nála érdekesebb Szent Gálinak az ügye, szerencsénk van, mert Szent Gálit magát szintén eljárás alá vonták még 57-ben, tehát mikor Tóth Ilonáékat még nem ítélték el jogerősen, Szent Gáli főhadnagy, a vizsgáló tiszt már ugyancsak vádlott lett egy másik ügyben. Azt hiszem, hogy egyetértünk abban Emki Sándorral, hogy egy koncepciós perben ítélték el ezt a derék főhadnagyot. Koncepciós perben annyiban, hogy nem az volt a vád, ami az ítéletet indukálta. Szent Gálit azzal vádolták hivatalosan, hogy az egyik őrizetbe vett 56-osnak a feleségétől
pénzt és csokoládét fogadott el annak érdekében, hogy az illető ellen a vádat ejtsék. A történet nem teljesen hiteltelen, több ilyen előfordult abban a korban. Most találtam nyomát, hogy még a legfelsőbb bíróság egyik bíráját is úgy tűnik, hogy meg lehetett vesztegetni. Az ő ára 40 000 forint volt, ennyiért vett le egy kötelet valakitől életfogytiglanra. Szentgáli esetében viszont én azt vélelmezem, hogy a tényleges ok maga a Tóth Ilona ügy volt, illetve a Tóth Ilona ügyben a fő corpus delicti, a fő tárgyi bizonyíték a corpus delicti előteremtése. Az én rekonstrukcióm szerint, miután Tóth Ilonát 2 hétig hiába nyaggatta, és nem volt hajlandó beismerő vallomást tenni, Szentgáli néhány társával, jó barátjával a Városliget sarkáról elemelt egy ideiglenesen elföldelt hullát, ezt vitték el a Domonkos utcai templomkertbe, ásták el, majd találták meg Kollár István tetemeként. Ez sem 100%-ig bizonyos, de a 90 fölötti valószínűsége megvan. Ez lehetett az a cselekmény, illetve általában az ügynek a vitele, ami miatt eltávolították még 57 tavaszán az államvédelemtől. Tóth Ilona ügyét egy olyan vizsgálótiszt vezette egyedül, bármilyen tanú jelenléte nélkül, hiszen 56. november-decemberében annyira újjászervezés alatt állt az ÁVÓ, hogy még gépírónőt sem tudtak alkalmazni. Tóth Ilona egyedül volt kihallgatójával a vizsgálat idején. Szentgáli éppen akkor, amikor a Tóth Ilona ügyet vizsgálta, költözött külön a feleségétől, feleségének a fő kifogása Szentgáli durva és brutális magatartása volt, mint ahogy a perében megállapítják róla, pontosabban ő védekezik vele, azért viselkedett úgy, ahogy viselkedett, mert alkoholista volt, illetve még szintén őrizetbevétele előtt, de a Tóth Ilona vizsgálat után idegorvos állapította meg róla, hogy pszichopata. Tehát egy vállófélben lévő alkoholista, pszichopata, aki végig félte az 56-os forradalmat, és utána ezt a félelmet természetesen sokszorosára nagyította a társaival való beszélgetés révén, ahol egymást rémizgették a különböző rémtörténetekkel. Tessék egy-két 56-os forráskiadványt megnézni, hogy az álhírek és a rémhírek szerint ezek a fasisztoid ellenforradalmárok hogyan vágták föl a terhes nők hasát és csapkodták föl a falhoz a csecsemőket. Ugyanazok a toposzok jöttek elő, mint bármilyen más brutális történelmi korokban. Ez a rendőrnyomozó konstruálta a pert, természetesen számos más szakértő, illetve segítő bevonásával. Azt hiszem, hogy ilyen szituációban nem nehéz elképzelni, hogy valaki nem lát jobb kiutat, mint a beismerő vallomás megtételét. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm Szakolczai Attilának és Emkis Sándornak, hogy megosztotta velünk gondolatait a Tóth Ilona ügyről, és különösen Szakolczai Attila új, most frissen megjelent könyve kapcsán ebbe az érdekes beszélgetésbe avattak be minket. Én azt gondolom, hogy aki elolvassa professzor úr könyvét, vagy Szakolczai Attila most megjelent könyvét, és hogy megnézi a mostani Szilágyi Andor féle darabot, akkor valószínűleg föl fogja ismerni, hogy nem a véletlen műve bizonyos egybeesés. A könyv egyébként, és mint professzor úr könyve, mint Attila könyve, az azért is nagyon izgalmas és érdekes, és szeretném hangsúlyozni, hogy a peranyag nagy része persze megvan, ez több mint 2200-300 oldal, fővárosi levéltárba, tehát ott elvileg tanulmányozható nálunk, és a történeti hivatalban van még egy nagyobb nyomozati anyag, ugye ilyen több mint 500 oldal, tehát ez egy viszonylag vaskos
per, ezért is adott lehetőséget különféle interpretációkra. Tehát ez tanulmányozható maga a forrásanyag és maga a történészi rekonstrukció és több verzióban. Én ajánlom mindenkinek a figyelmébe akár az eredeti forrásanyagnak a megtekintését, akár ezeknek a történeti feldolgozásoknak, ami nem csak Tóth Ilonáról szól, meg nem csak 1956-ról, hanem a történész mesterségéről, feladatáról és felelősségéről is. Én ezekkel a gondolatokkal zárnám le a mai rendhagyó könyvemutatónkat, és kívánok mindenkinek kellemes színházi időtöltést, már amennyiben ugye ezen interpretáció mentén igazából itt kellemes dologról van szó, és nem inkább egy közös gondolkodásról. Köszönöm szépen!